lesz belőle. Jó, megjött, akkor megvan a borotva. Itt vagyunk Kecskeméten, egy eurós boltba, Fitti Game. Szevasztok! Fú, az autóban Szelepcsényi család, és egy picit megijedtem, hogy valahol elrabolnak, ugyanis elhagytuk Kecskemétet. Hova megyünk? Katonatelep. Katona? És miért megyünk katonatelepre? Ott van a világ legjobb fodrásza. Hoppá, srácok, a világ legjobb fodrásza, na majd meglátjuk! Megérkeztünk, itt vagyunk katonatelepen, jól mondom? Igen. Katonatelep, kérem szépen, Márti Haj stúdiója, állítólag itt Szelepcsényiek itt intéztek egy kis szolgáltatást, nézzük be! Mi most a bumerángba szereplünk, és az a lényeg, hogy nekem most egy teljes kényeztetést kellene biztosítani, hajszárítást, hajmosást, illetve hajmosást és hajszárítást. Ez a kényeztetés lényege, kávézik hajmosás után azonnal, hát kérem! Kérem szépen, Márti fixál, nincs mese. Mártinak ez megy 0-24-ben a fixálás. András, kiszúrtam a zsebedbe azt az uborkát, ami egy asszonyos méret. Tehát, hogy Isten igazából mit akarsz ezzel? Hát figyelj, még kitaláljuk, valószínűleg a szemére tesszük az asszony. Na, hát akkor ez ávolazítás, akkor kezdjük el! Dupla! Na ezt nézzétek, bocsi! Dupla kézzel, érted? Páros szőrtelenítés, na erre varjatok gombot! Figyelj! Így megy ez itt nálunk katonatelepen, mi van veletek? Szevasztok!